Sziasztok! Ebben a részben az NTSC TV szabványról lesz szó. A TV története videóban említettem már, hogy a kezdetek kezdetén minden gyártó, akinek sikerült szerződést kötnie egy-egy nagyvállalattal, vagy esetleg maga fejlesztette azt ki, a saját szabványát alkalmazta a televíziós műsorszóráshoz. Volt tehát saját szabványa az RCA-nek 441 soros felbontással, a Philco-nak 605 soros, a Dumont-nak 800 soros, és Behrnek 405, majd 500 soros felbontású rendszere. Ez persze teljes káoszhoz vezetett, hiszen nem volt kompatibilitás sem a rendszerek, sem a vevőkészülékek között. 1927-ben hozták létre az új rádiózásért felelős állami szervet, az FRC-t, Federal Radio Commission, majd 1936-ban kibővítették a hatáskörét, és minden kommunikációs területért felelős lett. A neve Federal Communications Commission-re változott. Így ennek a hivatalnak kellett közbelépnie valamiféle átláthatóságot és rendszert kierőszakolni a gyártók és szolgáltatók közt. 1940-ben létrehozták a National Television Systems Committee-t, a Nemzeti Televíziós Rendszerek Bizottságát. A feladata az volt, hogy egy szabványt hozzon létre, ami érvényes minden gyártóra és műsorszolgáltatóra, vagyis a teljes kompatibilitás és az NTSC ennek a névnek a rövidítése. Alapul a Rádiógyártók Szövetségének korábbi ajánlásait vették. A két oldal sávos modulációt választották a nagyobb felbontás elérésére. 525 sor felbontást, 30 képkocka másodpercenkénti átvitelt, ami két félképként kerül sugárzásra, 262,5 sorral félképenként, vagyis 60 félkép másodpercenként. A képarányt pedig 4-3-ban határozták meg. Mert persze ez sem volt egyértelmű abban az időben. Inkább a kocka 1-1-es arány felé hajazott a legtöbb gyártó. A hangot pedig FM modulációban adták hozzá. Ez lett a fekete-fehér NTSC szabvány. Amikor megérkezett a színes tévé, kezdődött előről a gyártók közötti rivalizálás, és a különféle színes rendszerek megint nem voltak egymással kompatibilisek. 1950-ben egy színes rendszert majdnem elfogadott az FCC, ami a CBS saját rendszere volt, 405 soros váltott félképes letapogatással, egy forgó színkereket használt, emiatt lett lassabb és kevesebb sor tudott küldeni, valamint nem volt kompatibilis a már piacon lévő fekete-fehér tévékkel. 1953-ban fogadták végül el a visszafelé teljesen kompatibilis színes NTSC szabványt, másik nevén az NTSC-2-t. A teljes kompatibilitást úgy sikerült elérni, hogy a fekete-fehér képhez hozzáadtak egy színsegédvívőt 3,58 MHz-en, ahol nem zavart be a horizontális soroknak, és precízen leválasztható. Az összes színinformációt tartalmazza. A fekete-fehér tévék pedig nem foglalkoznak vele, viszont nem tudtak neki nagyobb sávszélességet adni műsorszórásnál, ezért a horizontális sorokból elvettek és képkocka sebességet lassították 29,976-ra, ami 0,1%-kal kevesebb a fekete-fehér 30-ához viszonyítva, de ezt a kirengést még elviselték a már piacon lévő készülékek. Az első műsor, ami már az új kompatibilis színes NTSC rendszerben lett sugározva, az NBC-n a Kukla, Fran and Oli volt. Gyermekeknek készült bábműsor. Az első színes műsor, ami a két part között lett sugározva, a Tournament of Roses Parade, a Pasadena-i futballbajnokság. 1954. januárjában az akkor teljesen új RCA TK40-es kamerával. Ahhoz, hogy minden megjelenítő a színeket helyesen mutassa, kellett egy egységesített színpaletta, fekete pont és fehér pont. Ez az 53-as verzióhoz képest már egy kicsit változott. Az NTSC a páros sorokat küldi elsőnek, majd a páratlan sorok következnek, vagyis a 2, 4, 6, stb. Sorok lesznek az első félkép, az 1, 3, 5, stb. A második. Nos, mi van még a videó jelben? Kinek tűnt fel, hogy a szabvány 525 sorról beszél, mégis 480-ként szokás hivatkozni rá még a digitális korszakban is? Azért, mert vannak blanking sorok, nem látható tartomány. Látható sorok száma 486, ami később egységesítetten csökkentve lett 480-ra. A maradék nem látható, kívül esik a tévéképernyőn. De ezek is hordoznak információt, csak másfélét. Van olyan, ami kötelező, és van olyan, amelyik nem.
Például kötelező a hosszúsági szinkronizálás, a kép végejelzés, az első sorhoz visszahúzás. Ezek az 1-től 9-es sorokban vannak. Az NTSC szintónus elcsúszás hibájára hozzáadtak egy referencia jelet a színhez a 19. sorban. A 21-es sor a closed caption feliratok adatsávja, a 14-18-as és 20-as sor pedig a teletext adat volt. A 22-25-ös sorokban pedig még néha küldtek adatokat. Amiről eddig szó volt, az az NTSC-M, vagy NTSC 3,58-as szabvány, az NTSC 2-n belül természetesen. Hogy ne legyen olyan egyszerű, van másik is. Az NTSC-J, a japán verzió, a színsegédvívő a 4,48 MHz-es frekvencia. A fekete referencia ugyanaz, mint a PAL-nál, a 0 volt, míg az NTSC-M néhány millivolttal magasabb, vagyis a fekete szint egy picit szürkébb. Valamint a földfelszíni sugárzásban a csatorna kódolás más. Az NTSC 4,43 egy muszáj rendszernek felel meg. Csak a németországi amerikai Air Force TV használta, valamint az összes európai videómagnó, VHS, Beta, Maximatic és Laserdisc. Az NTSC színjelet a 4,43 MHz-es segédvívőre ültették rá, mint a japán NTSC verzióban. Így az európai PAL TV-k meg tudták jeleníteni a képet színesben, esetleg fekete csíkkal alul felül kipótolandó a 480 és 576 sor közötti különbségét. Azt hiszem, talán a legérdekesebb az OSKM, az NTSC USSR. A neve kb. Szimultán rendszer kvadratúra modulációval. A szovjet verziója az NTSC szabványnak. 625 sor, 50 félkép. Egyes források szerint 400 sor. A színsegédvívő megint a 4,43 MHz. 1960. januárjában kezdték kísérleti jelleggel sugározni, és 3 évig tartott. Sosem volt népi jellegű sugárzásban. Összesen kb. 4000 tévévevőt gyártottak ehhez a rendszerhez, az Izumrud 201 és 203-as típust, ezek érdekessége, hogy projektoros tévék, a Raduga és Temp 22-es típusok. 1967-ben kezdődött el a SECAM sugárzás. NTSC rendszert használt Észak-Amerika, USA, Kanada, Mexikó, Közép-Amerika, Dél-Amerika nyugati része, Japán, Dél-Korea, Tájföld és a Fülöp-szigetek. A digitális tévéműsorszórás véget vetett az analóg NTSC-nek 2010-11-ben. A digitális verziója az ATSC, Advanced Television Systems Committee. Földfelszíni, kábeles és műholdas digitális műsorszórás szabványai is egyben. Köszönöm, hogy végignéztétek, ha tetszett, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, sziasztok!